A vonalban pedig Puzsér Róbert, publicista. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Gratulálok a tegnapi rendezvényhez. Látványosan sikerült, jól sikerült, hatásosra sikerült, és nagyon jó beszédek hangzottak el. Láthatóan a közönséget is meggyőzték a legkülönbözőbb felszólalók, megszólalók. Ez volt az ön benyomása is? Igen. Mondhatom, hogy elégedett vagyok. Nem gondoltam, hogy ennyien eljönnek. Imponáló volt látni az embereket, és látni azt, hogy készen állnak arra, hogy ne engedjék át teljes egészében a politikának az ország sorsa feletti diszponálás lehetőségét és jogát, mert egy polgári társadalom egy jobbágytársadalomból nem abban különbözik, hogy a polgári társadalomban jobb fából faragják a politikusokat, hanem a polgári társadalomban a polgárok a kezükbe veszik a politikát, és diktálják a politikusoknak. És a politikusok szolgálják ki a társadalmat. Magyarországon ez sajnos fordítva van. Magyarországon a politikusok azok, akik diktálják a politikát a társadalomnak, és formálják a társadalmat a maguk hitszegéseihez, a maguk identitásszédelgéseihez, a maguk nemzetárulásaihoz. És ennek a története az elmúlt 15 év története, de nagyobb távlatban ennek a története az elmúlt 35 év története. De azért bármennyire szépen hangzik is a közösség megmozdulása, a közösség követelése, a közösség mozgalma és annak a fejlődése, azért a polgári ellenállás is csak egy bizonyos pontig elég, vagy jó és hatásos. Ha nem csatlakozik hozzá a politika, akkor bajban van, akkor egy idő után szétfoszlik. Igen, de ennek a politikai képviselete már megvan, az már adott a Tisza párt képében. És a Tisza párt elég reménykeltően képviseli ezt az újjáéletcentrumot, ezt a jobb-közép alternatívát, ezt a magyar Donald Tusk projektet. Tehát a politikában ez jelenleg megvan, de ha ez kizárólag a politikában van képviselve és érvényesítve, és ennek nincsen egy olyan társadalmi ellenőrző szerve, nincs egy erőtér a politika fölött, amelyik képes kikényszeríteni a politikától azokat a kulturális, erkölcsi, nemzeti és európai minimumokat, amiket az Orbán rendszer megtagadott, amiket az azt megelőző Gyurcsány féle 8 év, vagy Gyurcsány által reprezentált, hát a Gyurcsány miniszterelnökség által reprezentált 6 év, illetve hát a Gyurcsány személye által mégiscsak meghatározott 8 év képviselt és hordozott, akkor a következő rendszer sem lesz különb az előzőnél. A különbséget a magyarok képesek képezni, nem a politika. Ha a magyarok ugyanazt a üres csekket aláírják az alján, amit megkapott az Orbán Viktor 2010-ben, akkor 2026 után se vár rájuk. Szóval azt mondja, hogy Magyar Péter nagyon jó, hogy van, de ne bízzon már benne annyira feltétel nélkül a magyar társadalom, hogy megint aláírjon akár neki egy üres csekket, hanem vagy legyen ott mellette. Vagy bárkinek, aki utána jön. Tehát, hogy ez egy általános mondás, és elsőrendűen nem a Magyar Péternek szól, hanem a magyar társadalomnak. Tehát természetesen bízunk abban, hogy Magyar Péter demokrata, és Magyar Péter nem azért akarja 2/3 leváltani az Orbán rendszert, hogy átvegye, hanem azért, hogy egy demokratikus fordulat keretében visszaadja az országot a magyaroknak. Ebben természetesen lehet bízni, de ez a remény, ez nagyon kevés. Ha ehhez nem tartoznak kényszerítő eszközök, akkor ez nagyon kevés. Persze lehet reménykedni, de nagyon könnyű ebben a reményben pofára esni. És ez az elmúlt 15 év, ez pofára esések sorozata volt. Az azt megelőző 20 év, az további pofára eséseknek a sorozata volt. Tehát egyszerűen nem lehet a politikát átengedni a politikusoknak, mert az olyan is lesz.
megnézhettük, hogy demokráciában az egyes embernek is szerepe van, csak ezt nem voltunk hajlandók megtanulni, vagy csak kevesen, vagy csak alkalomszerűen nem vált a közösség élményévé ez a demokrácia. Igen. Így van. Az intézményektől vártuk, meg a politikusoktól vártuk, hogy majd boldogítsák a népet. De az a helyzet, hogy ezek a politikusok, ezek nem különbek, mint a nép. Ha a nép önző és ostoba, ha a nép átengedi a politikusoknak, hogy formálják a politikát, akkor azok a politikusok maguknak fogják formálni a politikát. Ez volt az első 20 év, aztán meg maguknak fogják kijátszani az ország javait, meg az ország identitását a saját hitszegéseikhez szabni, ez meg már az utóbbi 15 év. Mintha Magyar Péter értené ezt, és a Tisza-szigetek szerveződéseivel lényegében ezt a stratégiát követné. Viszont Budapesten, bár itt is vannak nyilvánvalóan Tisza-szigetek, Budapesten van egy másfajta ellenzéki társadalom, ellenzéki közösség, persze nem ugyanolyan gondolkodásúak pártalapon, talán egyébként sem teljesen, de hogy demokráciát akarnak, Európát akarnak, nem Oroszországot, nem Putyint akarnak, ez nagyjából egyesíti őket, hanem egy tisztességes, igazságos, demokratikus, szabad Magyarországot. De ezzel az értelmiségi közösséggel Magyar Péternek még nem mondom, hogy nem sikerült megtalálnia a közös hangot, attól még messze van, de minthogyha szándékosan, óvatosan tartaná magát távol tőlük. Miért? Persze, mert ez a közeg az, ami visszatartja azokat a mi hazánkos és fideszes szavazókat, akikre most ő vadászik a zsinóros mentéjében, mert ő nélkülük nem lesz meg a kétharmad. És ő úgy számol, hogy ezek a nyugatos liberális nagyvárosi emberek, ezek már a zsákban vannak, ezek már mind rászavaznak. És alig, ha nem igaza van. Én nem tudom hibáztatni őt ezért. A politikusnak a politikai logika mentén érdemes a szavazatait maximalizálni. Ő ebben van. Ő végezze el ezt a munkát. De a társadalom, a közösségek közössége, a magyarság, mondhatom így is, az nem engedheti át a közgondolkodást, a közvélekedést, a közhangulatot, az utcakövét, a kommentfalakat, a magyar élet színtereit egy az egyben politikai pártoknak. Ugyanúgy nem adhatja át, nem engedheti át egy az egyben a Tiszának, ahogy korábban hiba volt átengedni az MSZP-nek, később a Fidesznek. Ez nem lehet pártok hitbizománya a magyarság érdekérvényesítése, hanem a magyarságnak önérdekérvényesítésre kell ébrednie. Enélkül nem fog menni. A helyzet az, hogy amit a Magyar Péter rendez, ezek nem demonstrációk, ezek kampányrendezvények. Tehát amikor éppen kampányol, akkor felszántja Magyarországot, és Magyarország 200 településén rendez gyűlést, és tényleg rendesen elviszi a vidék legutolsó szegletébe is a Tiszapárt üzenetét, meg a reményt, de amikor éppen nincsen kampány, amikor éppen nem olyan módon, nem direkt módon kampányüzemmódban vadászik a szavazatokra, akkor bármi gyalázatot elkövet a Fidesz, Magyar Péter kiáll és azt mondja, hogy ez egy gumicsont. Erre nem szabad reagálni. Hát a Magyar Péter úgy gondolja, hogy ezeket azért találja ki a Fidesz, hogy Magyar Pétert csőbe húzza, hogy Magyar Péter szavazóit megossza, hogy Magyar Péterről lehasogasson ideológiailag, mondjuk a Pride-ot azért tiltja be, vagy drogtörvényt azért szigorít, hogy lehasogasson ideológiai alapon különböző választói csoportokat, és ő úgy látja, hogy neki ez politikailag káros állást foglalni, akkor ne foglaljon állást Magyar Péter. Na de azért szabadjon állást foglalni annak, aki éppen nem vadászik szavazatokra. Aki egyszerűen csak vörös vonalakat akar vonni, és nem akarja hagyni, hogy aki úgy gondolja, hogy ez tűrhetetlen, az mondja is ki, hogy ezt nem tűrjük. Pontosan, szóval, hogy Magyar Péter magára nézve mondhatja azt, hogy ez egy gumicsont.
De az a helyzet, hogy ennek a rendszernek gumicsontvázа van. Ennek a rendszernek minden gumicsont és semmi sem az. Mindent komolyan gondolnak, és mindenből ideológiát farigcsálnak, de valójában az ideológiájuk, az attitűdjük, a szellemiségük veleje az, hogy visítsanak a lipsik. Ők valójában, ez jelenti azt, hogy illiberálisok. Nem tudják magukat megnevezni pozitív definícióval, hanem ők nem liberálisok. A liberálisokkal szemben állnak. Kvázi, ha nem lenne liberális progresszió, én nem gondolom, hogy ez progresszió lenne, de ők progresszívnak nevezik meg magukat, de Orbán Viktor partner ebben, akkor ők nem is tudnák. Orbán Viktor nem is tudná, hogy ki ő. Szüksége van a woke culture-re, szüksége van a cancel culture-re, persze, hogy vele szüksége van a bevándorlás politikára, szüksége van a multikulturalitás dogmáira, hogy ő tagadhassa azokat, és ezáltal meg tudja határozni a saját világnézetét. Ez jelenti azt, hogy Orbán Viktor reakciós. Valójában nincs ideológiája. Ő kivárja, hogy a liberális kurzus mondjon valamit, és ő megszorozza -1-jel, és már mondja is. Igen. Ennek a rendszernek gumicsontvázа van, egy publicisztikából való, vagy még csak a következő publicisztikában lesz benne? Nem rossz ötlet. Nekem tetszik azért. Igen, ezt érdemes kifejteni. Én ezt eddig még nem írtam le, de az teljesen nyilvánvaló, hogy itt minden gumicsont, és semmi sem pusztán gumicsont. Ezért ez a mondás bármire vonatkozóan, hogy gumicsont, az legfeljebb taktikai értelemben lehet igaz Magyar Péterre vonatkozóan. De ha értelmiségre vonatkozóan, a polgárságra vonatkozóan, a civil szférára vonatkozóan, az ellenzéki szerkesztőségekre vonatkozóan, hát ez nem gumicsont. Az, hogy Orbán Viktor visszamenőleg el akarja venni azt a pénzt, ami törvényesen megilleti őket, hát ez nem gumicsont. Persze, Magyar Péter számára, szubjektíve, abból a nézőpontból nézve, ez funkcionálhat gumicsontként, mert értem, hogy Orbán Viktor Magyar Péter sorait akarja megbontani ezzel. Ez vonatkozzon Magyar Péterre. És nem Magyar Péter szolgáltassa ki, és rágja elő, és emészze elő a politikát a magyaroknak, hanem a magyaroknak legyen saját képességük, és legyen saját immunitásuk, hogy több vörös vonalat ne engedjenek átlépni, mert csak az Isten tudja, hány vörös vonal van még hátra Minszkig. Lehet-e, hogy ez a két erő, mármint a Tiszáé, amelyik a legjelentősebb ellenzéki mozgalom, és reméljük ez így is marad, és ennek a polgári ellenállásnak az úgy látszik egyre terebélyesedő, növekvő erői, ha nem is egyesülnek, de egymással párhuzamosan tudnak-e működni, mégpedig egy irányban, nem egymást gyengítve? Ez a cél. Az a helyzet, hogy én nagyjából 20 éve élesztgetem az Orbán és Gyurcsány közti egyenlő távolság politikai alternatíváját és az ahhoz tartozó ideológiai eszmei krédót. Nagyjából 20 éve gründolom azt a politikai alternatívát, amely el tudja söpörni az elmúlt 35 év egészét. És én azt látom, hogy a Magyar Péter és a Tiszapárt az ennek a politikai eljövetele. Tehát ez egy nagyon nagy siker. Én ezt szóhajtottam, hogy végre először is váltsák le az ellenzéket, aztán lássanak hozzá a kormányváltáshoz, ami aztán kulmináljon a rendszerváltásban. Nekem eszem ágában nincs ártani ennek a projektnek. Szó sincs erről. Csak egyszerűen nem lehet pusztán a politika a változásnak az egyetlen terepe, egyetlen csatornája, egyetlen módja, hanem kell, hogy legyen egy társadalmi erő, egy társadalmi erőtér valahol a felhőben, amelyik presszionálja a politikát, és amelyik kikényszeríti az alapvető kulturális normáknak a teljesítését. Ez nyugaton megvan, nálunk meg kell teremteni. Hát adva van a lehetőség, hogy megteremtsük. Ugyanaz a célunk a Tiszapárttal, az Orbán rendszer leváltása. Az Orbán rendszer leváltása, nem egyszerűen a kormány leváltása, hanem az egész rendszernek a leváltása. Egészen addig, ameddig a Tiszapárt nem kerül abba a helyzetbe,
hogy átvegye vagy lebontsa az Orbán rendszert, egészen addig a pontig a polgári ellenállás támogatni fogja a Tiszának azt az ambícióját, hogy az Orbán rendszert söpörje el. És amikor eljön ez a pont, kell, hogy legyen egy olyan kényszerítő erő, amelyik nem engedi Magyar Pétert, hogy Gyurcsányok és az Orbánok útjára lépjen. Akkor még egy kérdés, hogy nincs-e olyan veszély, hogy ennek a polgári ellenállásnak a most szémszámban megjelent hívei, támogatói, és talán még többen azok, akik úgy érzik, hogy nekik is ott volna helyük, csak nem voltak ott, de szavazataikban, gondolkodásukban nagyjából ezt támogatják, és ennek a hívei. Azok úgy fogják érezni, hogyha Magyar Péter távolságot akar tőlünk tartani, rendben van, értem, de akkor mi is távolságot tartunk tőle, és esetleg választunk egy olyan pártot a következő választáson, amelyik hozzánk közelebb áll, amelyik nem szégyel bennünket, és képviseli esetleg az érdekeinket. Még akkor is megtesszük ezt, hogyha ezzel esetleg csökkentjük a kormány és rendszerváltás esélyeit. Erről szó sem lehet. Magyarországnak nincs még egy ciklusa az Európai Unióban Orbán vezetése alatt. Erről szó sem lehet. Ha valakinek fontosabb a személyes sérelme, vagy az, hogy Magyar Péter nem gyakorol gesztusokat, hanem mindössze az Orbán rendszert akarja elsöpörni, az be is árazza a saját ellenzékiségét. Igen, ez a mindössze az Orbán rendszert akarja elsöpörni, ez egy jelentős mondat, mert valóban erről van szó, minden megnyilvánulása lényegében ezt foglalja össze, csak nem feltétlenül azokkal a kimondott mondatokkal, gesztusokkal, amelyeket sokan elvárnak tőle, de az a kérdés, hogy most odaállnak-e egy Orbán rendszert elsöpörni kívánó politikai erő mögé, vagy gesztusokat várnak, személyes gesztusokat, személyes szívességeket. Én egyetlen egy gesztust vártam el a Tisza párttól és Magyar Pétertől, és ezt a gesztust már megtette. A Néppártba kérte a felvételét az Európai Parlamentben. Nem a patriótákhoz, nem valamelyik Rubel frakcióba, hanem a Néppártba. Abban a Néppártba, amiben Orbán Viktornak meg a Fidesznek nem volt maradása. Ez nekem bőven elég. Ennél több nem is kell ahhoz, hogy a rendszerváltás ígérete az egy érvényes ajánlat legyen az én számomra. Azt hiszem, hogy a magyarok, ellenzéki érzelmű magyarok többsége is így van ezzel. Természetesen mindenki szavazhat majd a saját világnézete, meg a saját politikai identitása szerint, ha majd újra nyílt kimenetelű választás, korrekt választási törvény, egy olyan berendezkedés áll helyre Magyarországon, amelynek a keretében egy plurális, képviseleti demokrácia, egy jogállami működés áll helyre. Ebben az esetben természetesen lehet az ilyen gesztusokra figyelni, hogy Magyar Péter hogyan kommunikál a liberális értelmiséggel. Ez majd, ha 26-ban sikerül a rendszerváltás, akkor 30-ban majd lehet ennek a szellemében szavazni. De 26-ban. Az egyetlen szempont az, ami alapján Orbán Viktor megkonstruálta a választási rendszerét. Orbán Viktor úgy konstruálta meg a választási rendszert, hogy az egy a tábor, egy az ászló. Ez határozza meg a lehetőségeinket. Lehessen kétharmados többséget szerezni. Ennek megfelelően Orbán Viktort az egy a tábor, egy az ászló politikai stratégiája mentén lehet kihívni és legyőzni. Ennek nincsen más módja. Ennek megfelelően itt és most félre kell tenni mindenkinek az egóját, mindenkinek a kicsinyes sértettségét, meg mindenkinek a ideológiai, meg párthovatartozását, meg kurzushovatartozását, meg személyes ízlését, mert ha nem teszi félre, akkor Orbán Viktor köszöni szépen és kér még egy kávét. Azt már minden bizonnyal Moszkvából szállítják ki neki. Köszönöm szépen Puzsér Róbertnek, és gratulálok a rendezvényhez. Minden jót. Viszonthallásra.